A propaganda olyan kommunikáció, amelynek elsődleges célja a közönség befolyásolása vagy meggyőzése egy adott cél előmozdítása érdekében. Ez a kommunikációs eszköz nem feltétlenül objektív, és szelektíven mutat be tényeket egy adott szintézis vagy észlelés ösztönzése érdekében, vagy túlzó nyelvet használ, hogy érzelmi és ne racionális választ váltson ki a bemutatott információra. A propaganda számos különböző kontextusban megtalálható a mindennapjainkban, és behatárolta történelmünket. Ebben a videóban most megismerhetitek a propaganda történetét, valamint azt, hogyan lehet azt a hétköznapjainkban felismerni. Tartsatok velem! A propaganda a latin propagare szóból ered, ami valójában a kifejezés semleges nemű többes számú gerundium alakja, aminek a jelentése terjeszteni vagy hirdetni, tehát a propaganda azokat a dolgokat jelenti általánosságban, amelyeket terjeszteni kell. Eredetileg ez a szó a katolikus egyház egy új igazgatási testületétől, a kongregációtól származik, amelyet 1622-ben hoztak létre az ellenreformáció részeként, és amelyet Congregatio de Propaganda Fidének, vagyis hitterjesztési kongregációnak neveztek, vagyis informálisan egyszerűen csak propagandának hívták a korszakban. Ennek a testületnek a célja a katolikus hit terjesztése volt a nem katolikus országokban. Az 1790-es évektől a kifejezést a világi tevékenységben megjelenő propaganda megnevezésére is kezdték használni. Angolul a szó a 19. század közepén kezdett pejoratív, illetve negatív jelentést tölteni, amikor a politikában is használni kezdték. A behisztoni felirat, ami körülbelül Krisztus előtt 515-ben keletkezhetett, első Dareiosz perzsa trónra lépését részletezi, a legtöbb történész a propaganda korai példájának tekinti. Az ókori történelem során a propaganda egy másik szembetűnő példája az utolsó római polgárháború Krisztus előtt 44 és 30 között, aminek során Octavianus és Marcus Antonius egymást okolták homályos és megalázó származásért, kegyetlenségért, gyávaságért, szónoki és irodalmi alkalmatlanságért, kicsapongásokért, luxusért, részegeskedésért és egyéb rágalmakért. Ez a rágalmazás az új tuperáció, vagyis a szitkozás római retorikai műfajának formáját öltötte, amely meghatározó volt a római közvélemény alakításában ebben az időben. A propaganda egy másik korai példája Dzsingisz Kántól származik. Az uralkodó a serege elé küldte néhány emberét, hogy pletykákat terjesszen az ellenség között. Sok esetben a serege valójában kisebb is volt, mint az ellenfeléjé. Első Miksa német-római császár volt az első uralkodó, aki a nyomtatás erejét propagandára használta, hogy építse megítélését, hazafias érzelmeket szítson birodalma lakosságában. Ő volt ugyanis az első uralkodó, aki egyoldalú csatajelentéseket adatott ki. A modern újságok korai elődeit használta a tömegek megcélzására, és befolyásolta az ellenséges területek lakosságát is. A reformáció idején a propaganda, amelyet a nyomtatás európai és különösen Németországon belüli elterjedése is segített, új ötleteket, gondolatokat és tanokat tett elérhetővé a nyilvánosság számára olyan módon, amilyenekre a 16. század előtt még nem volt példa. Az amerikai függetlenségi háború idején az amerikai gyarmatokon virágzó újság és nyomdászhálózat működött, amelyek a hazafiak és kisebb mértékben a lojalisták nevében szakosodtak a propaganda terjesztésére. A kormányzati propaganda első nagyszabású és szervezett terjesztését az 1914-es első világháború kitörése váltotta ki. Németország veresége után olyan katonai tisztviselők, mint Erich Ludendorff tábornok azt sugallták, hogy a brit propaganda szerepet játszott a vereségükben. Adolf Hitler is ezt a nézetet erősítette, úgy vélve, hogy ez volt az egyik fő oka a német front és a haditengerészeti morál összeomlásának és a felkeléseknek 1918-ban. Hitler a saját könyvében, a Mein Kampfban kifejtette propaganda elméletét, amely erőteljes alapot szolgáltatott 1933-as hatalomra kerüléséhez Németországban. Hitler viszont nem szabad korlátot annak, hogy a propaganda mit tehet meg. Ugyanis az emberek bármit elhittek a korszakban, feltéve, hogy elég gyakran és elég nyomatékosan mondták nekik, a propaganda tartalmával ellentmondókat pedig jellemzően elhallgattatták, vagy rágalmakba folytották őket. A náci Németországban a propaganda nagy részét a Joseph Goebbels vezette közfelvilágosító és propaganda minisztérium készítette. Goebbels a propagandát a tömegeken való átlátás eszközeként említette. A szimbólumokat, jelképeket olyan propagandákhoz használták, mint az igazságosság, a szabadság,
és a hazához való odaadás. A második világháborúban a propaganda továbbra is háborús fegyverként szolgált, az első világháborúban tapasztaltakra építve. Goebbels és a Brit Politikai Hadviselés Végrehajtó Bizottsága, valamint az Egyesült Államok Hadinformációs Hivatala által. A 20. század elején a mozgóképek, mint például a diafilmek feltalálása hatékony eszközt adott a propaganda készítőknek a politikai és katonai érdekek előmozdítására, amikor a lakosság széles rétegeinek eléréséről, valamint a valós vagy képzelt ellenség beleegyezésének megteremtéséről, vagy elutasításának ösztönzéséről volt szó. Az 1917-es októberi forradalmat követő években a szovjet kormány támogatta az orosz filmipar például azzal a céllal, hogy propagandafilmeket készítsen. Ilyen lett később az 1925-ös Patyomkin csatahajó című film a kommunista eszméket dicsőítve. A második világháborúban a náci filmesek érzelmes filmeket készítettek, hogy népszerűsítsék a Szudéta vidék megszállását és Lengyelország megtámadását. Az 1930-as és 1940-es évek a totalitárius államok felemelkedésének és a második világháborúnak a napja vitathatatlanul a propaganda aranykorát jelentette. Leni Riefenstahl, a náci Németországban dolgozó filmes készítette az egyik legismertebb propagandafilmet, az Akarat diadalát. 1942-ben a folytatódó háború alatt Finnországban készült a Nit Molotov című propagandadal, amely a Vörös Hadsereg téli háborúban elszenvedett kudarcát gúnyolta ki, a dal neve pedig a szovjet külügyminiszterre, Vyacheslav Molotovra utalt. Az Egyesült Államokban az animáció népszerűvé vált, különösen a fiatal közönség megnyerése és az amerikai háborús erőfeszítések támogatása miatt fiataloknak készült képregényekben, valamint rajzfilmekben gúnyolták Hitlert, valamint a tengelyhatalmak többi kulcsfontosságú figuráit. Az 1940-es évek elején néhány amerikai háborús film hazafias gondolkodásmódot kívánt teremteni, és meggyőzni a nézőket arról, hogy áldozatokat kell hozni a tengelyhatalmak legyőzéséhez. Mások célja az volt, hogy segítsenek az amerikaiaknak általánosságban megérteni szövetségeseiket. A háborús filmek mellett Hollywood is hozzájárult az amerikai morál fellendítéséhez egy olyan filmmel, amely például bemutatta, hogyan teszik ki a magukét a színpad és a képernyő sztárjai, akik otthon maradtak nem csak a munkájukkal, hanem azzal is, hogy megértették, hogy sokféle nép működik együtt a tengelyhatalmak fenyegetése ellen. Készült például olyan film, ami az amerikaiak szovjetekkel szembeni bizalmatlanságának eloszlatását célozta meg, de volt olyan is, amelyik a kínaiakkal szembeni bigottságot oldotta fel. A Nyugat és a Szovjetunió egyaránt széles körben használta a propagandát a hidegháború alatt. Mindkét fél film, televízió és rádióműsorokat használt saját polgárai, egymás és a harmadik világbeli nemzetek befolyásolására. A Bedford Publishing Company nevű fedőszervezeten keresztül a CIA egy politikai koordinációs hivatal nevű titkos részegen keresztül több mint 1 millió könyvet juttatott el a szovjet olvasókhoz 15 év alatt, köztük George Orwell, Albert Camus, Vladimir Nabokov, James Joyce és Pasternak regényeit, hogy elősegítse az antikommunista érzelmeket és a nyugati értékek iránti szimpátiát. George Orwell kortárs regényei az Állatfarm és az 1984 a propaganda alkalmazását ábrázolja kitalált disztópikus társadalmakban. A kubai forradalom alatt Fidel Castro hangsúlyozta a propaganda fontosságát, de a kommunista erők széles körben használták még a vietnámi háborúban is válaszul az emberek véleményének befolyásolására. A délszláv háború alatt a Jugoszláv Szövetségi Köztársaság és Horvátország kormányai katonai stratégiaként használták a propagandát, a félelem és a gyűlölet keltésére, és különösen a szerb lakosság más etnikumok, bosnyákok, horvátok, albánok és más nem szerbek elleni uszításra. A szerb média nagy erőfeszítéseket tett a szerb erők által a háborúk során elkövetett tömeges háborús bűncselekmények igazolására, felülvizsgálatára vagy éppen tagadására. A propaganda azonosítása viszont mindig is problémát jelentett a történelemben. A fő nehézségek a propaganda más meggyőzési típusoktól való megkülönböztetésében és az elfogult megközelítés elkerülésében rejlettek. Richard Allen Nelson, aki kutatta a témát, a következőképpen határozta meg ezt a kifejezést, miszerint a propaganda semlegesen a célzott meggyőzés szisztematikus formájaként definiálható, amely ideológiai, politikai vagy éppen kereskedelmi célokból megpróbálja befolyásolni meghatározott célközönség érzelmeit, attitűdjeit, véleményét, cselekedeteit. A propaganda a folyamat céljára összpontosít, és a néző vagy hallgató nézőpontjától függően pozitív vagy negatív viselkedésként értelmezhető lesz. A propagandát gyakran fel lehet ismerni a megtervezéséhez használt retorikai stratégiákról. Az 1930-as években a Propaganda Elemző Intézet számos olyan propaganda technikát azonosított, amelyeket gyakran alkalmaztak az újságokban és a rádióban,
amelyek akkoriban a tömegmédiát képviselték. A propaganda technikák közé tartozik a becsmérlő jelzők használata, egy üzenet társadalmi vonzerejének kifejezése, vagy csillogó általánosítások használata, ami általában pozitív, de pontatlan nyelvezetet jelentett. René Hobbes, a kortárs propaganda kutatója 4 jellemző tervezési tulajdonságot azonosított, miszerint a propaganda erős érzelmeket vált ki, az információkat leegyszerűsíti, a célzott közönség reményére, félelmére vagy álmára appellál, és támadja a vélt vagy valós ellenfeleket. A propagandát néha az azt létrehozó személy vagy intézmény szándéka és céljai alapján értékelik. Fehér propagandának nevezik, amikor nyíltan felfedi a forrását és a szándékát az üzenet. A szürke propagandának kétértelmű vagy nem nyilvános forrása, illetve szándéka van. A fekete propaganda pedig azt szállítja, hogy az ellenség vagy valamilyen szervezet teszi közzé, vagy tényleges eredetén kívül. Magyarán, a fekete propaganda egy olyan propaganda, amit valaki másnak a nevében készítenek el, hogy ezzel magát a kitalált megrendelőt tegyék sárossá. Lényegében ezek a különböző propaganda típusok a valódi és helyes információk propagandával való versenyre való képessége alapján is meghatározhatók. Például a fehér propagandával szembeni ellenállás gyakran könnyen megtalálható és észrevehető, és kissé hiteltelenítheti a propaganda forrását. A szürke propaganda jellemzően belső forrásból szokott kiszivárogni vagy kiderülni, bizonyos szintű közfelháborodást is kiválthat. A fekete propagandával viszont nem lehet nagyon ellenállni, és veszélyes lehet felfedni, ugyanis a fekete propaganda taktikáinak és forrásainak nyilvános ismerete aláásná, vagy visszaütné azt a kampányt, amelyet a fekete propagandista támogatott. A propagandista általánosságban arra törekszik, hogy megváltoztassa az emberek véleményét egy adott kérdésről vagy helyzetről azzal a céllal, hogy cselekedeteiket és elvárásaikat az érdekcsoport számára kívánatos módon megváltoztassa. A propaganda ebben az értelemben a cenzúra velejárója, amelyben ugyanazt a célt nem az emberek elméjének jóváhagyott információkkal való megtöltésével, hanem azáltal éri el, hogy megakadályozza, hogy az emberek ellentétes nézőpontokkal szembesüljenek. A propagandát azt különbözteti meg az érdekképviselet más formáitól, hogy a propagandista hajlandó megtévesztéssel és zavarkeltéssel megváltoztatni az emberek véleményét, nem pedig meggyőzéssel és megértéssel. Egy adott szervezetnek a vezetői tudják, hogy az információ egyoldalú vagy hamis, de ez nem feltétlenül igaz az egyszerű tagokra, akik segítenek a propaganda terjesztésében. A propagandát lehet használni vallási, háborús, hirdető, valamint politikai célokra. Technikai megvalósításuk pedig a technika fejlődésével egyre kifinomultabbak és egyre nehezebben kiismerhetőek. A propaganda üzenetek közvetítésének elterjedt eszközei közé tartoznak a híradások, kormányzati jelentések, történelmi áttekintések, tudományos ismeretterjesztő anyagok, könyvek, szórólapok, filmek, rádió, televízió, plakátok és a közösségi média. Egyes propaganda kampányok stratégiai átviteli mintát követnek a célcsoport indoktrinálása érdekében. Általában ezek az üzenetek utasításokat tartalmaznak arról, hogyan lehet további információkat szerezni weboldalon, forródróton, rádióműsorban, ahogy ezt a kereskedelemben egyébként értékesítési célzattal is használják. A stratégia célja, hogy az egyént megerősítésen keresztül információbefogadóból információkeresővé, majd az indoktrináción keresztül információkeresőből véleményvezérré alakítsa. Számos a szociálpszichológiai kutatásokon alapuló technikát alkalmaznak propaganda előállítására. Ezen technikák közül sok logikai hibára vezethető vissza, mivel a propagandisták olyan érveket használnak, amelyek bár néha meggyőzőek, nem feltétlenül érvényesek. A fasiszta propaganda ösztönzi az azonosulást egy olyan autoriter személyiséggel, amelyet olyan tulajdonságok jellemeznek, mint az engedelmesség és a szélsőséges agresszió. Az Állam mítosza című művében Ernst Cassirer azt írta, hogy bár a fasiszta propaganda mítosz teremtése nyíltan ellentmondott az empirikus valóságnak, egyszerű és közvetlen választ adott a világ jelen szorongásaira. A propaganda a készítőit, valamint a megrendelőit is felhasználhatja a cél elérése érdekében. Ugyanakkor ennek is megvan az a veszélye, hogy egy ellenpropaganda keretében ezen alkotók a közvélemény céltáblájába kerülhetnek. A propaganda ugyanakkor komoly hatással lehet a fiatalokra is. Összes lehetséges célpontja közül a gyerekek a legsebezhetőbbek, mivel ők vannak a legkevésbé felkészülve a kritikai gondolkodásra és a kontextuális megértésre, amire szükségük van ahhoz, hogy megállapítsák, hogy az üzenet propaganda-e vagy sem. A gyerekek fejlődésük során a környezetükre fordított figyelem, a világról alkotott képük kialakításának folyamata miatt arra készteti őket, hogy válogatás nélkül befogadják a propagandát. A gyerekek ugyanis abból tanulnak elsősorban, hogy a felnőtteket utánozzák. A propaganda iskolai használata az 1930-as és 1940-es években Németországban,
a Hitlerjugend formájában nagyon is elterjedt volt. A náci Németországban az oktatási rendszert alaposan átalakították, hogy antiszemita ideológiával neveljék a német fiatalokat. Az 1920-as évektől kezdve a náci párt a német fiatalokat célozta meg propaganda üzeneteinek egyik különleges célközönségeként. Az iskolák és a tankönyvek tükrözték azt, amit a nácik a fajelmélete használatával és népszerűsítésével kívántak a német fiatalokba súlykolni. Julius Streicher, a Der Stürmer szerkesztő egy olyan kiadót vezetett, amely antiszemita propagandaképes könyveket terjesztett az iskolákban a náci diktatúra idején. Ezt a Nemzeti Szocialista Tanárszövetségen keresztül valósították meg, amelynek 1937-ben a német tanárok 97%-a tagja volt. Ez a csoport ösztönözte ráadásul a fajelmélet oktatását. Széles körben terjesztettek képes könyveket, amelyek a zsidókat ördögként, gyermekmolesztálóként és más erkölcsileg terhelt alakokként ábrázolták. Az órákon olyan szlogeneket szavaltak, mint például Júdás, a zsidó elárulta Jézust, a németet a zsidóknak. A nürnbergi per során ezeket a gyerekeknek szánt képeskönyveket később bizonyítékként fogadták el, mivel a nácik gyakorlatát dokumentálták. Az 1930-as években az Egyesült Államokban és világszerte az oktatók aggódni kezdtek az antiszemitizmus és az erőszakos szélsőségesség más formáinak térnyerése miatt. Létrehozták a Propaganda Elemző Intézetet, hogy bemutasson olyan oktatási módszereket a középiskolások és egyetemisták számára, amelyek segítik a tanulókat a propaganda felismerésében és abbahagyásában, a meggyőzési technikák azonosításával. Ez a munka a klasszikus retorikára épült, és a szuggesztió elmélet, valamint a propaganda és a meggyőzés társadalomtudományi tanulmányai is inspirálták. Az 1950-es években a propaganda elmélet és az oktatás az amerikai fogyasztói kultúra térnyerését vizsgálta. Az 1980-as években az akadémikusok már felismerték, hogy a hírek és az újságírás propagandaként működhetnek, amikor a tömegmédia felerősíti az üzleti és kormányzati érdekeket. A propaganda modell Edward S. Herman és Noam Chomsky által kidolgozott elmélet, amely szerint a tömegmédiában rendszer szintű elfogultságok léteznek, amelyeket strukturális gazdasági okok alakítanak. A propaganda modell szerint a kereskedelmi médiaintézmények struktúrálása és működése eredendő összeférhetetlenséget teremt, amely miatt erős politikai és kereskedelmi érdekek propagandájaként működnek. A 20. századot három nagy politikai jelentőségű fejlemény jellemezte: a demokrácia térnyerése, a vállalati hatalom növekedése és a vállalati propaganda térnyerése, mint a vállalati hatalom demokráciával szembeni védelmének eszköze. Az 1990-es évekre a propaganda témájában nem volt része a közoktatásnak a nyugati világban, mivel szaktárgyán minősítették. A középiskolai angol nyelvtanárok elkezdtek félni a propaganda műfajok tanulmányozásától, és inkább az érvelésre összpontosítottak a reklámokban és politikai kampányokban található erősen érzelmes propagandaformák helyett. 2015-ben az Európai Bizottság finanszírozta a Mindover Media nevű digitális tanulási platformot a kortárs propaganda tanítására és tanulására. Tanulmányozása egyre népszerűbb a középfokú oktatásban, ahol a nyelvi és társadalomtudományi oktatás részének tekintik. Na de hogyan is lehet tehát akkor felismerni, hogy az az üzenet vagy információ, amit felénk közvetítenek, az propaganda? Ha a szöveg dühöt, félelmet vagy túlzott lelkesedést akar kelteni, de kevés benne a tényszerű magyarázat, érdemes akkor gyanakodni. Gyakori jel az ellenségkép gyártása. A propaganda sokszor bonyolult ügyeket leegyszerűsít, ha nincsenek árnyalatok, hanem csak két szélsőség van, az már intőjelnek számít. Azonos szlogenek, rövid mondatok, jelszavak újra és újra felbukkannak, hogy beégjenek az ember fejébe. Gyakran valamilyen nagy ember, szakértő vagy vezető szavai kerülnek elő bizonyítékként, valódi adatok helyett. Ha egy forrás csak egyféle nézőpontot közöl, más álláspontokat nem, vagy azok nevetségessé vannak téve, az propaganda lehet. A propaganda sokszor úgy állítja be, mintha csak két választási lehetőség lenne. Erős képi eszközök, zászlók, szlogenek, zenék használata kerül előtérbe, hogy érzelmileg hassanak, ne pedig logikai értelemben. Ha egy üzenet minden problémára egyszerű és gyors megoldást ígér, valószínűleg manipulációról, propagandáról van szó. Amikor egy csoportot hibáztatnak minden bajért, az klasszikus propagandafogásnak számít. A propaganda ritkán ad ellenőrizhető adatokat vagy megbízható forrásokat. Ha nem lehet utána nézni az adott információ eredetének, az már gyanús. Egy propaganda kiszűrésére három kérdést érdemes feltenni. Mit érzek? Mit tudok belőle tényszerűen? Van benne másik nézőpont is. Ha dühöt, félelmet vagy túlzott lelkesedést érzünk, tényszerű adatokat nem tudunk belőle ellenőrizni még szükséges utánajárással sem, hogy az, amit állítanak az üzenetben, megállja a helyét, valamint másik nézőpont nincsen benne, akkor az propaganda. Nos, ennyi lett volna ez a kis videó. Hogyha tetszett, akkor kérlek lájkold, és ha még nem tetted, iratkozzál fel a csatornára.
Kövessél minden közösségi oldalon, Facebookon, Instagramon, TikTokon, és ha szeretnél támogatni, akkor a YouTube csatorna tagsági feladatén keresztül, illetve szuperköszönet formájában is megtehetitek. Legközelebb pedig találkozunk. Sziasztok!